Dr. Csányi Sándor, a MATE oktatói életműdíjjal elismert professzora. A MATE 2030 stratégia célkitűzéseit hűen tükrözik azok az oktatói díjak, amiket az oktatói és munkatársi közösség legkiválóbb alakjainak elismerésére és példamutató szorgalmuk ösztönzésére hoztak létre. A MATE első oktatói életműdíját dr. Csányi Sándornak ítélték oda. Professzor úr a Gödöllői Vadbiológiai Műhely alapítója, vezető szerepet játszott és játszik a gödöllői felsőfokú vadgazdálkodási képzés rendszerének kialakításában és fejlesztésében. Az Országos Vadgazdálkodási Adattár megalapítója, fejlesztője és vezetője. A vadon élő vadfajok populációbiológiájával, a vadászható vadfajok állományainak hasznosításával kapcsolatos területek nemzetközileg ismert és elismert kutatója és oktatója. Tisztelt professzor úr, szeretettel köszöntjük a stúdióban, örülünk neki, hogy elfogadta meghívásunkat, mindenekelőtt pedig gratulálok az elnyert díjhoz. Milyen érzéssel töltötte el előbb a jelölés, később pedig a díj készhezvétele? A jelölés az ilyen nem tudom hova tenni című érzés volt. Egyrészt meglepett, mert úgy gondolom, hogy mint oktató csak a vadgazdákkal találkozom, és ez egy nagyon kis csoport. Egyébként pedig azt gondolom, hogy minden ilyenfajta jelölés az megtiszteltetés. A MATE oktatói életműdíj mellett itt láthatunk egy másik díjat is az asztalon, mesélne erről? Ez az Eötvös József díj, amit 2023-ban a felsőoktatási kategóriában kaptam, és ami országos vagy kormányzati szinten a munkámnak a legmagasabb szintű elismerése volt. Professzor úrnak mi az igazi szerelem, az oktatói lét, vagy pedig a természet szeretete? Hát a kíváncsiság a legnagyobb szerelem. Igazából a természet az egy olyan dolog, amiben felnőttem, és amihez ilyen módon kötődök. Az oktatás pedig az a munka, amit igyekszem tőlem telhető legmagasabb szinten végezni, de igazából a számomra a megismerés és a kíváncsiság az, ami a legizgalmasabb, vagy amire azt lehet mondani, hogy ez az, amit én a legjobban szeretek csinálni. Talán nem tévedek nagyot, hogyha azt gondolom, hogy a lexikális tudáson túl valamilyen másfajta tudást is, talán a természet szeretetét is szeretné átadni a hallgatók számára. Milyen eszközökkel próbálja ezt feléjük elérni? A lexikális tudást azt az ember nagyon korlátozottan tudja átadni, mert lexikális tudást azt olvasással, tanulással és most már különböző más eszközökkel lehet megszerezni. Én igazából azt szeretném, hogyha amit elmondok, azon gondolkodnának, vagy a gondolkodást segíteni elő azok, amiket elmondok. Kételkedjenek abban, amit tudnak, meg kételkedjenek abban, amit hallanak. Hát azt gondolom, hogy ez a legfontosabb. Ne higgyék azt, hogy az ismereteik bármilyen fázisban teljesek vagy véglegesek, hanem legyenek készek arra, vagy legyenek vele tisztában, hogy mindig új ismeretek születnek, és nekünk folyamatosan ezeket az új ismereteket követni kell, meg elsajátítani vagy alkalmazni. Ezzel az életműdíjjal az oktatói pályáját ismerték el. Visszatekintve, melyek azok a gyöngyszemek, amiket kiemelnek karrier útjából? Hát azt gondolom, hogy az első ilyen gyöngyszem az a Széchenyi professzori ösztöndíj volt. Azon kevesek közé tartozom, akiknek az ösztöndíj kiírásának megfelelően a 40 éves koruk előtt szereztek meg vagy kaptak. És ez az ösztöndíj számomra nagyon nagy segítséget jelentett abban, hogy utána 42 éves koromban, 25 évvel ezelőtt
Göncz Árpád köztársasági elnök egyetemi tanárnak nevezett ki. Ha a pályámat így nézem, akkor ezek a díjak most ennek a 25 évnek az elismerései, és azt gondolom, hogy ilyen oktatói szempontból ez a két pont, ami között a más dolgok vannak. Egyébként pedig a szakmai, kutatói és vadgazdálkodási szakmai szempontból az országos vadgazdálkodási adattára legfontosabb gyermekem. Mit jelent az ön számára ez a díj? Motivációt, megerősítést, vagy valamilyen fajta felelősséggel is felruházza? Motivációt abban az értelemben jelent, hogy megerősítése annak, hogy amit csináltam, az elismerésre, érdemesnek bizonyult. A jövőre nézve pedig ameddig lehet, meg ameddig úgy érzem, hogy nekem is jó, addig szeretnék oktatni.